Éppen hazafele tartottam a bányából, ahol egész nap keményen dolgoztam. Nagyon nehéz a munka a bányában, mert nagyon mélyen dolgozunk, gyakran fel kell jönni a felszínre, hogy megnézzük, esteledik-e, már lehet indulni. Egyszer csak este volt, és mi elindultunk hazafele. Hirtelen megállt a motor, így mi is. A fejünk fölött megjelent egy fényes tárgy, nagy volt, jó nagy, nem ilyen apró picike, hanem ennél jóval nagyobb. És mi elkezdtünk felemelkedni. Ha valaki nem hiszi, kérdezze meg a tanúimat, a 7 törpét, akik itt ülnek az asztalnál. És pedig Habci, Szundi, Kuka, Morgó, Vidor, Tudor és Szende. Őket az idegen lények törpéknek varázsolták, azért ilyen alacsonyak, még így ülve is. Azért varázsolták törpéknek. Ezek a nagyszemű, furcsa, jól kifejlett, nagyszájú lények, mert megtagadták a szexuális szolgáltatásokat, amelyeket kértek tőlünk. Én bátrabb voltam, ugyanis cserébe a testemért hosszú, sejmesen leomló, dús szőkehajat ígértek. Elárulom, hogy csúnyán átvertek. Sőt, át is klónoztak. Íme itt van ez a 2 klónom, itt 2 oldalt. Ezek nem én vagyok, hanem a klónjaim. És most szeretném felolvasni. Nem mintha eddig nem olvastam volna a szövegemet, de ezt most még annyira sem tudom fejből. Tehát felolvasom azt a törvénytervezetet, amelyet Habci, Szundi és a többi bányalakó segítségével dolgoztunk ki az ufókra való tekintettel. Első rész, első paragrafus. Az ufóknak kocsmai verekedésekkor szigorúan tilos bármilyen nemű lézer, vagy más, mit tudom én milyen sugaras fegyvert használni. Második és egyben utolsó rész. Az ufók kötelesek, lehetőségeik szerint részt vállalni az autonómiáért folytatott harcunkban. Ebben az esetben nyugodtan használhatnak lézert. Na visszadugom ezt a mikrocsippet az orromba. Remélem ez a csaj nem vette észre, hogy én is ufó vagyok.